A hagyományőrzés jegyében egységesíteni a katonai ünnepségeken felcsendülő fanfárokat és indulókat az összevont haderőparancsnokság főkarmestere. Az erről szóló tervezet a napokban került a honvédelmi miniszter asztalára. A főkarmester egyébként a 25 éve alakult veszprémi katonazenekart is vezeti, amelynek tagjai már nem csak itthon, hanem külföldön is bizonyítottak. Arról, hogy a katonazenekarok létezése mennyire a távoli régmúltból ered, egy bibliai idézet tanúskodik. Azután így beszélt az Úr Mózeshez: készíts 2 harsonát, ha hadba indultok országotokban, a benneteket szorongató ellenség ellen, akkor is ezekkel a harsonákkal fújjatok riadót. Akkor majd megemlékezik rólatok az istenetek, és megszabadultok ellenségeitektől. A 20. századra kialakult, fúvós és ütőhangszerekből álló zenekarok elsősorban a hadsereg rendjének fenntartásához, alakulatainak meneteléséhez és a csatákhoz szolgáltatott, bátorító, lelkesítő zenét játszanak. Ezen kívül katonai és civil ünnepségeken, szórakoztató rendezvényeken vesznek részt. A Magyar Honvédségben ma 9 katonazenekar működik. Mindannyian részt vesznek településük rendezvényein, kulturális életében is. A Veszprémbe telepített légierő zenekara pontosan 25 évvel ezelőtt alakult. A légierő olyan támogatást biztosított a zenekarnak, amely nem csak maga az effektív katonazenével kellett, hogy foglalkozzon, hanem a fő cél volt az, hogy a polgári lakosság közt valamiféle ismerettség alakuljon ki, hiszen akkor tudjuk, hogy a hadsereg állam volt az államban. Na most mi ezzel a Big Band zenével, úgy érzem, ebben az elmúlt 25 évben nagyon sokat tettünk az irányban, hogy egy olyan kapcsolat alakuljon ki a lakosság, a polgári lakosság és a katonák között, aminek ennek a zenének nagyon fontos szerepe volt. A veszprémi zenekarvezető, aki egyébként az összevont haderőparancsnokság főkarmestere is, több évig tartó kutató és gyűjtőmunka után összeállította a fegyvernemek hivatalos indulóinak a gyűjteményét is. Minden fegyvernek megvan a jele, úgynevezett induló. Ennek az indulónak a kutatásával nagyon sokat foglalkoztam, és föl is mutattam ezeket, és ma már ott tartunk, hogy minden egyes fegyvernemnek van saját dala, amelyet tulajdonképpen minden rendezvényen énekelni kell a katonáknak. A tradíció az nagyon fontos, amit nagyjából elfelejtettünk, másfél pedig a fegyvernemű összetartozások, a szellemiség. Ez mindenképpen megoldja a szövegében is, és a dallamában is. A zenekarnak van még egy különleges produkciója, ami minden Big Band koncertjükön hatalmas sikert arat. Az egyik szaxofonosuk zseniálisan utánozza Louis Armstrongot. Életem egyik legnagyobb élménye, nyilván természetesen katonaként és természetesen civil emberként is, az volt, hogy a 2009 márciusában a légierő zenekarral Brüsszelbe vettünk részt a Magyarország NATO csatlakozásának a 10. évfordulóján, és az akkori NATO főtitkár, hogyha jól tudom, akkor Jan Hovde Schäfer volt, személyesen a fogadáson, miután ezt a Louis Armstrong blokkot eljátszottuk, személyesen odajött a fogadáson, és körülbelül egy 10-15 percet beszélgettünk. A veszprémi zenekar legidősebb tagja kereken 40 esztendős, és 20 éve játszik itt. Hazai és külföldi élménye számtalan, de a legjobban kapcsolatteremtő varázsa miatt szereti a munkáját. A katonaság és a civilek között olyan kapcsolatot tud létesíteni, amit csak a zene által létezik. Mert a katonazene ütemére mindenki elindul, még aki nem is szereti a katonákat. Ez olyan érdekes kérdés, mert aki meglát egy egyenruhát, aznak különös furcsa érzések is felléphetnek benne, akár militáns, akár nem, de ha a katonazenét hall, akkor mindenkivel jó érzések törnek föl, és mindenki tapsol, jár a lába, akár ütemre is lép, ami önkéntelenül adódik. Ez volt már a Nemzet és Védelem, munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!